Hát gyerekkorom, ez nagyon izgalmas volt, hogy nagyon szép történeteket élhettem meg. Ki volt példaértékű számomra? Hát ez egy nagyon jó történet, ugyanis itt a kisvárosunkban, Sepsiszentgyörgyön van egy nagyon erős színházi közeg. Ez a Bocsárdi László féle színház. Hát nagyon fiatal koromban rendszeresen jártam ezekre a korszakalkotó előadásokra. Nagyon-nagyon szerettem ezt a légkört, ami a színház körül mozgott. Mindig bejártam a színházba, beszöktünk, beugrottunk jegyek nélkül, néztük az előadásokat. Néztem a színészeket, hogy mit csinálnak, amiután lejárt az előadás. Bemennek a színház büfébe, beszélgetnek, kacagnak, jól érzik magukat. És mindig így felnéztem rájuk, ilyen valami istenekre, ezekre a színészekre. És akkor egyszer csak fogtam magamat, és vettem a bátorságot, és elkezdtem követni őket. Kijöttek egy színházi előadás után, megittak valamit a színház büfébe, és mentek át az egyik kocsmába, talán a Szimplába. És emlékszem, hogy egy ilyen nagy bátorságot vettem, és oda mentem, és így azt hiszem Bátrai Lászlónak, vagy Kolcsár Jocónak így rávetettem hátulról a vállára a kezemet, és így megcsaptam, és azt mondtam nekik: sziasztok, én Zsolt vagyok, és kíváncsi vagyok ti, hogy hova mentek. Veletek tarthatok. Persze nagyot röhögtek, és mondták, hogy persze mehetek velük, meghívtak egy italra, és akkor onnantól fellazult bennem ez a dolog. Kiderült számomra, hogy ők is ugyanolyan emberek, mint én, csak nekik ez a szakmájuk. Úgyhogy onnantól kezdve egy nagy-nagy álmom született meg, hogy én is színész legyek a Tamási Áron Színházban. Marosvásárhelyen végeztem a Színművészeti Egyetemet, 5 év egyetem volt, csodálatos volt. Számomra mindig is azt éreztem, hogy igen, szükségem van még plusz évre. Annyira áldott volt az az állapot, annyira jól éreztem magam ott. Nem akartam kilépni ebbe a nagybetűs életbe. Mondták, hogy ez tényleg, ez nem olyan felhőtlen lesz, mint ahogy azt egyesek gondolják, hanem az egy kőkemény dolog, pályára kerülni, elhelyezkedni, tanulni, tapasztalatokat szerezni. Megszületett ott 5. év végén bennem egy ilyen dolog, hogy az a jó, hogyha hívnak. Azaz nagyon sokan közülünk próbáltak elhelyezkedni különböző színházakba. Én valahogy nem az a karrierista típus vagyok, valahogy nem éreztem soha azt, hogy be kell menni, kopogtatni, kapcsolatokat kell építeni. Valahogy abban reménykedtem, hogy majd valaki egyszer csak elhív. Így is történt. Szerencsémre, úgyhogy elhívtak a Budapestre, a Koma Társulat Színházba, Zrínyi Gál Vince. Neki köszönhetem, hogy elkezdhettem a Budapesten egy alternatív színház társulatban úgymond a karrieremet vagy a pályámat. Rengeteget tapasztaltam ott, rengeteget tanultam. Már csak azért is, mert ez egy olyan színház volt, ahol nem az a tipikus kőszínház, ahol díszletesek vannak, vagy fodrászok vannak, hanem mi voltunk a saját magunk jelmeztervezői, mi voltunk a saját magunk díszletmunkásai, és mi csináltunk mindent, akár még mi is vágtunk meg a szöveget. És számomra egy nagyon tanulságos időszak volt. Úgyhogy így kerültem bele a budapesti életbe, így kezdtem belelátni abban, hogy mi történik ott. Bár az is igaz, hogy nagyon-nagyon sok megkülönböztetés ért Budapesten, azért, hogy román vagyok, azért, mert cigán vagyok, azért, mert erdélyi vagyok, de valahogy sikerült ezekből mindig erényt kovácsolnom, úgymond. Megnyertem egy pályázatot, egy alkotói ösztöndíjat, ami arról szólt, hogy hogy 1 éven keresztül kapok havonta egy ösztöndíjat, és a végén majd 1 év után kell csináljak egy előadást. Ennek az előadásnak a címe a Cigányok és a pénz lett volna, amit az őrkői közösségbe kellett volna megcsináljak őrkői fiatal gyerekekkel. Na, hát ezt nem csináltam meg, és
valószínűleg a neveltetésemből adódóan megszólalt bennem a lelkiismeret, és akkor elkezdtem egyszerűen bátorságot gyűjteni és felmenni az őrkőre, és szembesülni azzal, hogy mi történik ott. Onnantól kezdve, most már lassan elmondhatom, hogy 7 éve járok fel magánalapon, elkezdtem gyerekekkel foglalkozni, felnőttekkel foglalkozni, megszületett a Manus őrkői cigány találkozó, ami idén volt a 4. alkalom, amit megszerveztünk az őrkői közösséggel, ezekkel az emberekkel, akik ott élnek. Hát röviden erről a közösségről csak annyit kell tudni, hogy egy olyan 2-3 ezer fős közösségről beszélgetünk, ahol a mély szegénységtől egészen a nagyon gazdag emberekig megtalálható, nagyon nagy az a skála, nagyon-nagyon káosz van és egy nagyon nagy összevisszaság van. Ennek ellenére lehet elérni velük eredményeket, lehet tőlük tanulni nagyon sok mindent, mert ugyanis szerintem ez a célja egyébként ennek a kultúrának, vagy egyébként bármelyik kultúrának, hogy úgy tanítsuk a következő generációt, ami utánunk jön, hogy közben tanuljunk mi is tőlük. Kezdjünk el beszélgetni egymással, azokkal az emberekkel, akik egy teljesen más mentalitásban vannak, és próbáljunk nyitottan feléjük közeledni, mert nagyon sok mindent lehet tanulni tőlük.